Bemutatjuk a nagyhatású JML Dr. Power tisztítószert, amivel időt és fáradtságot takaríthat meg a háztartásban. Dr. Power egy környezetbarát súrolószer, különlegesen tervezett szivacsal, ami praktikusan a Dr. Power dobozának fedelében tárolható. Nem fogja elhinni, milyen hatékony. A konyhától a fürdőszobáig, az edényektől a vasalóig, autókon és motorkerékpárokon, még edzőcipőkön is. A Dr. Power nagyon egyszerű használni. Nedvesítse meg a mellékelt szivacsot hideg vízzel, nyomkodja ki, dörzsöljön fel keveset a pasztából, habosítsa fel, majd vigye fel a tisztítandó felületre. Az eredmény azonnali. Ezután öblítse le hideg vízzel, vagy törölje le nedves ruhával, és már is ragyogóan tiszta, fényes lesz. Lélegzetelállító. A konyhai mosogató és csaptelet csillogóvá válik. Új életre kelti a zsíros sütőajtót, amivel állandóan küszködött. A fürdőben eltávolítja a vízkövet, lerakódást és penészt a csaptelepről, csempéről. A tükör is újra csillog, a mosdókagyló is ragyog, mintha új lenne. Eltávolítja a szappannyomokat a zuhanyfülkéről, a víznyomokat a fürdőkádból. A Dr. Power nem tartalmaz káros vegyszereket és nem mérgező. Ideális tisztítóeszköz a háztartásban, és mindezek mellett még környezetbarát is. Nyugodtan használható a konyhai és szabadtéri főzőeszközökhöz. Könnyedén megszabadít a padlófoltoktól, eltávolítja a foltokat ablakról, ajtóról, eltünteti az újnyomokat az ajtókilincsről, gombokról, visszaadja a résztárgyak csillogását, letisztítja a vasalóra égett nyomokat, sőt, az öreg edzőcipő is új életet kap a Dr. Power-től. Tökéletes a kerti műanyag bútorokhoz, tisztítja és védi őket az időjárástól. A Dr. Power-rel tökéletesen újra fényesítheti az autókerekeket. A motorkerékpár kromjai is szebben csillognak, mint újkorukban. Hihetetlenül hatékony tisztítószer. Mondjon búcsút minden más súrolószernek, sprének, és meglátja, milyen könnyű tisztítani a JML Dr. Power-rel. Legyen önnek is egy saját Dr. Power tisztítója, tegye kosarába és vásárolja meg most!